jöttek. Olyan világok cikáztak, hogy mindenki kapták egy, hogy most megtartsuk, ne tartsuk, meg legyen koncert, ne legyen koncert. Szépen megváltuk, és a közösség nem foglalkozott ességgel. Nem volt nagy vihar, nem volt nagy színpadok, nem repülős, tehát nem is léptük fel, hogy a szerencsétek ott látszak, nem kellett félnünk, és Zeta bevállalta az estenek ezt a koncertet, és azt mondta, Kadak Attila a podcast életén, hogy a hit rengeteg dolgot tud, és azt mondta, hogy hitnek abban az eszemben, hogy csoportképet nyolvassunk. Gyönyörű. És akkor inkább bámulja a játékot, és gyereknek. számokba, még rákezdett a